A strukturális absztrakt grafikákon olyan apró motívumok bukkannak fel, mint a spirál, kör, valamint a tulipán, amely körbehajlik, mint egy forog a térben. Csikós Tibor alkotásaiban a kezdetektől jelen van többféle motívum is. Festőművészként figurális festőnek indultam. A bohóc motívumát azt Kanizsán és Zentán fedeztem fel. Persze maga a bohóc téma az már érdekelt korábbról, de az, hogy ilyen bohóc bábukat és babákat fessek, ez a Kanizsán a pályám kezdetén volt jellemző. Amikor Párizsba kerültem, akkor az Atelier Disset, így hívták Stanley William Hayter műtermét, ez egy legendás hírű műhely, ahol Chagall, Picasso, Miro, ezek a nagy nevek is megfordultak és dolgoztak. És hát mindenkinek, aki ide belépett, kellett egy úgynevezett kísérleti lemezt készítenie, és ezen a kísérleti lemezen keresztül egy újfajta látásmódot tanult az ember, újfajta koncepciókat, újfajta gondolkodásra ösztönzött ez a mester, és hát azóta váltam én tulajdonképpen absztrakt művészé, és a strukturális absztrakció ez már hosszú éve, egy 20 éve kíséri a munkámat. A viszkozitás technikája egy modern grafikai eljárás, amely Párizsból ered az 1930-as évekből. A lényege pedig az, hogy a mélynyomás, tehát a klasszikus mélynyomó technikákat, mint az akvatint, a rézkarc, hidegtű és egyebek, ezeket a technikákat az ember kombinálja a magas nyomással. Tehát, mint hogyha egyszerre lenne linoleummetszet, és egyszerre lenne klasszikus grafika, ez a nyomat. És ezt teszi lehetővé, hogy csak egyszer nyomtasson az ember, és színes nyomatokat kapjon. Hosszú évek folyamán az ember kíséri a szakmát, és nagyon sok művész hatott rám tulajdonképpen. De hát azok, akik az indulást meghatározták, azok talán a fontosak. Ugye Magyar Kanizsán nőttem fel, és itt Dobó Tihamért kell megemlíteni, aki egy igazán zseniális művész volt, és nem tartott nekem soha rajzórákat sem másoknak, de a példájával nagyon sok útmutatást adott. A további terveim egy grafikai sorozat készítése, egy teljesen új sorozat kísérleti anyagokkal. Itt van egy nyomat, ahol is CD-ket használtam fel a munkámhoz, és hát szeretnék egy kiállításról való anyagot ilyen munkákból létrehozni. A festés az pedig egy ilyen állandó munka, állandó folyamat, mindig van valami, amin az ember dolgozik.